Yes, I love you for all the wrong reasons, 'cause you love me in all the right ways. Shimmering lips kiss me, and a body to make a fool of me, man. I'd like to run away, but I just haven't had all that I can stand. Our love is like the darkness, it just keeps on getting deeper with the night. And though we never say I love you, you know it feels so good when we get it right. Kedves Antal barátom, ezennel nagyon gratulálok neked az első fehérfarka őzed meglövéséhez, és ezennel szeretettel felavatlak fehérfarka őz vadásszá. Köszönöm szépen. És nagyon gratulálok neked, és remélem, hogy a következő napokban még sok minden jóban lesz élményed. Köszönöm szépen. Neked. Köszönöm szépen. Csinálj egy képet. She's a little old-fashioned, she's a little new wave. She got her own kind of passion, and I'm glad to say that I'm the lucky guy. She's standing by, can't you see? Lucky me. Tovább kell mennünk a lémazon a pipeline-on. Ott van 3 pikon. Késő van. Figyelj ide! Meg kell nézzek, hogy hol vannak. Kellene mennünk a pipeline, nem a pipeline-on vannak. Az már mennyi idő van, nézd meg, 10 perc van, sötét van. Nem ugyan van itt. A pipeline-ról, és a pipeline-on kell megkeresnünk, hogy hol vannak. El vagyok késve. Ahogy a Pécsában. Hol lőtted meg? Hova lőttél? Elesett. Várjál. Várjatok nagyon. Nem mozdulj. Várjad, menjünk a akkor kell várjunk. Elesett hagyjuk. Várjál csak, várjál. Megnézem bábcsőre. De én nem látom, még nem szabálottam. Azt én sem hallottam. Édes rám, ez már a legalább. Nekem is. Ne is mozduljunk. Biztosít bábuska.
A szívemből gratulálok neked. A szívemből gratulálok az első albertai jávorszarvasodhoz. Atya úristenek! Ez gyönyörű. Igen szép. Várjál, megpróbáljuk a fájt. Dudi, mekkora rémlik. A jó Isten megsegített bennünket. 30 centise gondoltam. Ekkorára, mint az első ágon. Most mit gondolsz te ehhez? Gyönyörű az aggancsa, szímezvékos. Gyönyörű, szép, letusztítva. Igen is fárok. Nem, hát oda egyik felé a lábát tudod, meg tudjuk fordítani. Értem. Érted, hogy meg tudjuk Hol lesz fordítani. ez levágva itt most, hogy hol a láb mögött? Láb előtt, és neked ezt kell kitörni. Így van, így van. Ja, így. Úgyhogy Ezt elviszem, akármennyibe kerül. Hát ez hogyne, hát ezt el kell jössz, hát ez is mesél. Az életed első, És utolsó. de nem biztos, hogy az utolsó. De az első. De, és szép, tudod? Sarkam beszél. Nem kell vele szégyenkezni. Ez egy gyönyörű állat. Nem? Hát a kamerát. Szent Hubertus legyen. Az abba kezdtem, az a minim. Kedves Molnár Antal vadászbarátom, szeretettel föl szeretnélek avatni jávorszarvas vadásszá a Szent Hubertus nevébe és a Rock River Outfitted társaságunk nevébe, és ezennel fölavatlak jávorszarvas vadásszál, mivel én már lőttem jávorszarvas, és jogosan avatlak föl. Kedves Antal barátom, nagyon szépen gratulálok neked, szívembe gratulálok az első jávorszarvasodhoz, és remélem, hogy még sok-sok élményben lesz részed.